Welcome to the QFD Group Podcast, your go-to source for the latest updates and insights in the automotive industry. Your competence is our mission. Akkor újból szeretettel üdvözöllek titeket, és a korábbi témát folytatjuk, a VDA 6.8-as szabványt, és akkor most arról beszéljünk egy pár szót, hogy ki végezhet ilyen auditokat, milyen végzettséggel, kompetenciával kell az auditoroknak bírni, akik ilyen auditokat végeznek. Akkor én nagyon röviden, ugye már szó esett korábban is arról, hogy a 6.3 és a 6.8 mennyire sok közös elemet tartalmaz, úgyhogy az első lehetőség az, hogyha valaki már 6.3-as auditor, akkor részt vehet egy egynapos upgrade képzésen, és ezen az egy napon alapvetően a logisztikai követelmények, tehát maga a 6.8-nak az L1-től L7-ig követelménye, hiszen ők VDA 6.3-as auditorok, abból indulunk ki, az összes audit előírást ismerik a 6.3-as szerkezetét, a pontozási szabályokat, úgyhogy ezért ez egy egynapos, ez egy remek lehetőség, én azt gondolom. A másik ilyen az egy 4 napos képzés, tehát amikor valaki nem rendelkezik 6.3-mal, akkor maga ez a 6.8-as képzés, az egy 4 napos képzés. Hozzájön, szerkezetében teljesen hasonlít át az egész 6.3-hoz maga a képzés és a vizsgarend is, ugyanis lehetőség van itt is tanúsított auditorrá válni. Ez azt jelenti, hogy a 4. napot követően, vagy akár az egynapos upgrade-et követően is, de lehet valaki egy tanúsított auditor egy egynapos szóbeli vizsgával. Ugye ez egy teljesen hasonló a 6.3-hoz. Ami viszont itt egy nagy újdonság, hogy van képzés a felsővezetőknek külön. Ez gondolom, hogy akkor az időben egy ilyen limitált szanzásított dolog tekintve, hogy a felsővezetők általában annyira érnek fel. Így van valóban, ez mindössze egy 4 órás félnapos képzés, ez azonban lehetőséget ad a felső vezetőknek, vagy menedzsment szintnek, hogy megismerjék, hogy mégis mi ez a követelmény, mi az, amit az ő cégüknek teljesíteni kell. Szerintem ez egy remek lehetőség. Lehet, hogy ez egy system quality-snak, vagy más vezetőszintnek is megfelelő lehet. Én azt gondolom, hogy ez hasonló van egyébként az IATF 1949-es vezetői tréningnek, ez azért igen. Fontos ahhoz, hogy a vezetőség megértse, hogy miről van szó, és be tudjon állni mögé, és tudja ezt az egészet promotálni. Így van. És hogyha ez elég rövid és direkt, akkor még részt is fognak venni. Most én nagyon röviden foglaltam, ugye egy sokkal bővebb leírásunk van ennél, hogy pontosan ki minek felel meg. Igen, a feltételek igazából, mert ugye a 6.3-asnál azért elég komoly feltételei vannak annak, hogy az ember részt vehessen a képzésen, levizsgázhasson. Hát ez itt is gondolom hasonló módon működik. 4 napos képzésnél a belső auditoroknak van egy elvárás, hogy ismerjék a logisztikai folyamatokat, tehát legyen mögötte múlt, amivel ezt bizonyítani tudja. Az az elvárás a belső auditorhoz, hogy 3 éve dolgozzon, és legalább 1 évet logisztikai területtel foglalkozzon. Ez bármelyik eleme lehet a 6.8-asnak, vagy legalábbis előny, hogyha több eleme is benne van. Illetve elvárás tőlük, hogy a logisztikai, informatikai rendszereket is ismerjék. Ez azt gondolom, hogy nagyon fontos ebben a témakörben. Persze legyen valamilyen 2011-es auditori tanúsítványa, vagy valamilyen végzettsége, de ha eddig ezzel nem ismerkedett meg, akkor a 4 napos tréningen mindenképpen megismerkedik ezzel. És akkor persze vonatkozó irányítási rendszerek ismerete szintén hasznos, legyen ez egy ISO 9001, hiszen a logisztikai szolgáltatóknál nem lehet IATF tanúsított, vagy legalábbis nagyon ritkán esetleg, ha valamilyen szekventálási tevékenységet végez, és lehet a VDA 6.2 is, ugye, ami kifejezetten nekik szólt tanúsítás. Ha pedig szeretne róla tanúsított auditori képesítést kapni, akkor lényeges, hogy 5 éves szakmai tapasztalatának kell lennie, és legalább 2 évet logisztikai területen, és mind a 2 esetben, ha volt neki logisztikai tanulmány, tehát egyetem, főiskola, vagy akár ilyen duális képzés, egy közgázegyetemmel összekötve, ez mind-mind beleszámíthat, ami a 2 évet csökkentheti, amíg a logisztikai tevékenységgel
minőséggel foglalkozott. Tehát hogy gyakorlatilag ugyanolyan szigorú feltételek vannak, mint a 6-3-as. Igen. Így van, így van. Ugye nagy kérdés a 6-3-asnál is mindig kérdés, hogy mi számít minőségi tevékenységnek. Itt is kérdés, hogy mi számít annak, hogy logisztikai területen végzett tevékenység. Ahogyan az Ildikó említette, bármely része ugye ennek a hatalmas, mert maga a beszerzéstől kezdve a stratégia, a belső, a raktározás, ez mind ide tartozik. Több területet érintette, ami a szabványban előfordul, annál előnyösebb számára, hogy egy tanúsított auditori vizsgát tehessen. Hát, illetve a gyakorlatban is annál jobban fog tudni Így van, nagyobb átlátással lesz. Ez egy nagyon jó, amit mondhatok, hogy átlátása legyen, mert ugye, hogyha én foglalkoztam a raktárban, az volt a feladatom, hogy a záru kiszállítása, akkor én gyakorlatilag ezt a pici részét ismerem, holott nekem ugye a Faudia 6.8-nak a teljes rendszerét kell ismernem, ahogy azt már az Ildikó említette az elődő részben, onnan indulunk, hogy projektmenedzsment, hogy stratégiai tervezés, hogy beszerzési tevékenység tervezése, hogy maga a szállítmányozás, az egész belső anyagmozgatás, tehát azt gondolom, hogy nagyon-nagyon hasznos, hogyha valamilyen vezetői vagy átfogó ismeretekkel rendelkezik valaki, vagy esetlegesen rendszerkolit is volt közben. Az nagyon hasznos. Most is el tudok képzelni esetleg, hogy régóta dolgozik logisztikai területen, és akkor kiemelten látja el a feladatait, és mindig áttették más és más területekre, és akkor mit tudom, ilyen 10 éve, 15 éve tapasztalt öreg róka, ahogy említed, és akkor te szert tett ezekre az ismeretekre. Úgyhogy nagyon jó auditor lesz belőle. De azért nagyon nehéz felállás, mert azért a 6.3-nál quality ismeret és auditor ismerete sokkal könnyebben jön össze. Most viszont azt várjuk, hogy logisztikai tapasztalat és auditori. Tulajdonképpen ami a 6.3-asnál a technológiai ismeret, az itt az ilyen specifikus logisztikai ismeret, és ez egy kicsit szélesebb kör talán. Igen. De mi azt beszéltük, hogy minden kapcsolódik hozzá, mert ha nem árt, ha egy kicsit ismered a projektmenedzsmentet, az energiát, minimális a kortusz, de azért hozzátartozik, mert azért a 8D, az FMA, ezek mind benne szerepelnek ebben is. Követelményként, igen. Követelményként is, ha ezt te nem hallottad, nem láttad, nem tudsz róla, nagyon nehéz úgy auditálni. És érdekes, hogy a 6.8-asoknak nincs előírva a kortusz ismeret. Moig. Hát ugye FMA, Control Plan említve van a szabványban, 8D, ahogy említetted, probléma megoldó módszerek, még az isikavát is megemlíti néha, tehát hogy olyan mélységig belemegy a példákba, és közben meg nem írják elő. Akkor előbb-utóbb lehet, hogy itt is össze lesz kapcsolva, és kell majd egy alapkortusz ismeret. Így van, ha nem, akkor még mi magunk fogjuk javasolni a cégeknek, hogy aki ezzel foglalkozik, és ha nincs meg neki, akkor mindenképpen meg kell szerezni hozzá, mert csak így lesz hatékony maga az audit. Oké. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen. Köszönjük szépen.